Tudjátok-e, hogy Hollywoodban megnézték a Donald kacsát, és 2 kacsát kivágtak a filmből, mert hogy azok zsidó megjelenésűek voltak, és a zsidókra emlékeztető külsőséggel rendeznek a kacsák. Most ezzel kapcsolatban szeretném, mint a tudományok iránt érdeklődő ember megkérdezni, hogy ezek szerint vannak jellegzetes zsidó anatómiai vonások, amit még a kacsákon is föl lehet ismerni? Ez halál komoly. Ez nem vicc, hát megjelent a világsajtóba. Hát átvágták, átnézték a filmet, és kinézték, mert ezzel küzdenek az antiszemitizmus ellen. Na most erre mondom én a nemrégiben történtekkel kapcsolatban és Magyarországon, hogy ez már túl van a racionalizmus világán, ez már irracionalizmus, ez már elmebetegség, ez már fóbia, ezzel orvoshoz kell menni, ezt egyetlen nemzetállam sem tudja kezelni, és általában emberi kategóriákkal nehéz az ilyen irracionális félelmekkel bármit kezdeni. Jó, hogy ezt